Vár ránk Medjugorje. Kakoj csodaút! Tiszta udvar, rendes ház, tiszta plexi, jobban látsz. Akkor én 2 hete vagyok úton, kereken, karikán. Сегодня выехали. One day. Really? Hús kacok, hát itt nem csak motorozunk, hanem rodeózunk is egyszer. Na, itt valami történt, az igen. Ó, hogy viszi az elejét, hé. Darabokra szakad még a Sacramento is. Ez ilyen itt kóbolyföldön, vadkeleten. Gila harasó! Teleszkóp próbáló, itt a cowboyföld. Semmi közepe, világ vége hangulat. Minimum. Pip, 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 pip. Jó reggelt! Itt a teljes kávé. Na, itt vagyunk a benzinkútnál, a szomszédban, ott volt a szállásunk, hamar ki is jöttünk onnan. Iszunk egy kávét, vettünk valami kazak oilos hotdogot, nem olajjal van töltve, hanem virslivel, és mára van 620, 30, 40, 50, ki tudja mennyi kilométerünk, lesznek szarutak is, ahogy mondtam, de ez van, az időjárás nagyon szeles, és ez van, egyelőre nem veszünk esőruhát, mert azért még esőt nem nagyon, reméljük, hogy nem lesz. Már annyit voltunk esőruhába, egyszer ki akarom próbálni úgy motorozni, hogy csak a sima ruhámba. A lényeg, hogy megyünk Aral vagy Aralszk irányába felé, foglaltunk egy szállást, reméljük, hogy jobban járunk, mint a tegnap, tehát nem az lesz, hogy odaérünk, és bocsi, nincsen szállás. Amúgy nem volt olyan rossz ez a szállás, csak úgy fáradtam, beesve, eső után, stb. Nem erre számítottunk, nem ezt foglaltuk, kicsit csalódottak voltunk, de tűrhető volt, ennél rosszabb szálláson már aludtunk. Na, egészségünkre, egészségetekre, találkozunk később. Na, hölgyeim és uraim, a felszállási engedélyt önmagunknak megadtuk, megkaptuk. Most pedig vár ránk Medjugorje, nem, vár ránk 8 óra és 3 perc motorozási, hoppá, 1-2 gödörke, és ez a gyönyörű idő, hál' Istennek, már úgy kívántam is, hogy legyen ilyen jó szar. 215 km múlva jobbra fordulunk, addig pedig megyünk itt ezen a csodaúton. Kakoj csodaút! Ma és holnap elég hosszú szakaszaink lesznek, csak nincs más lehetőség. Most már tényleg nincs más hátra, mint előre, muszáj menni. Amúgy egész jól aludtunk az éjszaka, és sikerült 12 óra magasságába befejezni a videót, amit ti a tegnap már láttatok. Tegnap néztük vissza a videót, átmentünk egy piroson, de hát nem mondjátok el senkinek. Amúgy érződik a levegőbe, hogy mennyi gázas autó van, rendesen olyan, mint amikor otthon főző, érződik az a szag. Na, reméljük, hogy nem lesz olyan nagy eső. Na, igazából mindegy, mert haladunk úgy is, így is, tehát nem gond, nem probléma. Csak úgy unblock maga az, hogy most már úgy sütsön a nap. Amikor néztük, 37 fokok voltak. Most már Attila mondta, hogy ő látta, hogy Üzbegisztánban 35 fok van. Mondtam, hiszem, ha látom. Vagy hiszem, ha érzem. Né, olyan, mint a róvás írás, csak ez kazak írás. De nem tudom, mondtam, hogy úgy mondják a köszönöm, hogy Rakmeta és Salemha. Salema az a köszönés, a szia, vagy a jó napot, vagy a hello, vagy valami ilyesmi. Aztán a többit nem tudom. Még ott valamiket mondott volt az egyik fickó, még ott Atirauba. 2,98. Ja igen, tankoltunk, és 17 liter ment bele, tehát azért tegnap már nagyon a végét járt, kiírta, hogy 30 kilométerre van még az üzemanyag. 95-öst kaptunk szerencsére, nem volt gond. Az éjszaka volt valami buli a szállodában, de csak ilyen nagyon minimális, szerencsére gondolom, hogy muzulmánok voltak, nem ittak alkoholt, mert ha nem tovább tartott volna, néztük, hogy itt ebből alvás nem lesz, de nem volt gond. Hamar lecsendesedtek. Attila lemaradt, úgyhogy a benzinkútnál vacsoráztunk, a benzinkútnál reggeliztünk tulajdonképpen. És avval annyi. Jaj, a tegnapi videó feltöltése is nem a megszokott módszerrel történt, ugyanis nagyon szar volt a wifi, a
szobában már nem is ért el, ott bejött egy másik wifi, de azért fizetni kellett volna, oroszul, de azt hiszem ezt már említettem. Úgyhogy az lett, hogy amikor kész lett a videó, akkor mobilnetet adtam a laptopnak igazából, csináltam egy hotspotot, és feltöltöttem MyAirBridge-re, nekiálltam, hogy YouTube-ra is töltsem fel, de esélytelen volt, úgyhogy MyAirBridge és a drága kicsi feleségem Tünde fogja majd feltölteni a YouTube-ra, de ti ezt már úgyis láttátok, mert megint ilyen videóutazósban nyomjuk. Haladunk szépen, aztán ha valami olyan van, mutatom, ahogy szoktam, ti pedig öltözzetek fel, mert hideg van, 15 kemény fok, és iratkozzatok fel, és osszátok meg, és szóljatok hozzá, és ilyesmi. Értékeljétek, hogy mindig meg van pucolva a plexi így ebbe a sávba, hogy azért ne érje szó a ház elejét, ugye tiszta udvar, rendes ház, tiszta plexi, jobban látsz. Jú, fáradtság az már van. Ez a 2 nap ki fog csinálni minket, de ez van. Húzzuk neki. Ja igen, még egy annyi, hogy írtátok, hogy a drótkefélés nem tesz jót a láncomnak. Hát nem olyan durván csinálom, mert otthon felejtettem a kefét, a pucolóst, és Jélunak köszönhetően, és Ovidiu a barátja, nekik kettőjüknek köszönhetően kaptam drótkefét, úgyhogy most ez van, ezzel kefélek. Kinek milyen kalapja van, olyannal köszön. Dolgoznak a szervek. Na jó, beraktam egy jó kis mixet, és remélhetőleg megébredek. Amúgy bocsi, hogy olyan nagy a szélzaj, de 120 felett ezzel a kicsi plexivel, ami látjátok így is túl nagy sokszor videó szempontjából, ezt lehet kihozni, még egy kicsit a program is levesz a szélzajból, de na, ez így autentikus. Tegnapi Szibériából hazasétálós elmékedésemről jut eszembe, hogy láttátok azt a filmet, amikor a lengyel fickó hazajön a munkatáborból, elszöknek, és végig mennek a tajgás, a sztyeppén, és elérnek véletlenül, Kína fele indulnak, és akkor rájönnek, hogy ott is kommunizmus van, és akkor valahogy így Indián keresztül is hazajön a fószer egy lengyel űrgeót, talán igaz történet, ameddig a lábam bírja, vagy valami ilyesmi a neve, vagy a címe. Ha nem láttátok, érdemes megnézni, a nagyon komoly film, én is tervezem, hogy ha hazamegyek már, nem másért, csak akkor már meg lesznek ezek a tájak. Vagy például az egyik homorodalmási ismerősöm írta, hogy az ő nagyapja Atirauban volt munkaszolgálaton, és építettek egy hidat. Tehát ez is milyen dolog, vagy milyen komoly dolog, hogy én is almásiként ezt így tulajdonképpen felfogni, hogy oké, annak idején is jártak ott almási emberek, bár ők nem szórakozásból, kirándulásból, de maga ez is, hogy milyen messze elhozták, mekkora volt ez a Szovjetunió, meg minden sarkából hozták az embereket, akik nem voltak hajlandóak beolvadni, vagy na, nem akarok megint ebbe belemenni, mert hosszú sztori, bár időm az lenne, de koncentráljunk más témákra is. Amúgy még egy gondolat így a tegnap esti délutáni megérkezésnél, amikor a kisbabát ideadták, hát rendesen ledöbbentem. Egy 1000 idegennek életedben nem láttad, azt se tudod honnan jött, milyen nyelvet beszél. Sisakba, kesztyűbe, mocskosan, így pum, a csajszi a kezembe nyomta a gyermeket, hogy ő akar fotót a gyermekkel és velem. Na, ebből is azt akarom ezzel mondani, hogy mennyire közvetlenek, meg nyitottak. Láttátok, ott a parkolónál is a kamionosok odajöttek, a másik adott ajándékba egy kazak zászlót, megkínáltam a kajámból, ettünk, nevettünk, próbáltunk értekezni. Amúgy minden kazakot szinte az érdekli, hogy mennyibe került a motó. Mennyibe került. Akkor nem mondunk mindig igazat, nem mondjuk meg, hogy 2.500.000 euró volt csak ez az első szélvédő, hanem azért
igyekszünk nem olyan nagy árat mondani, nem másért, csak sose tudod, hogy ki kérdi. És ez érdekli őket, meg hogy honnan jöttünk, hova megyünk, és mibe visszük el. Amúgy Szabó Lajos, aki nagyon sok tanácsot meg tippet adott nekem, írt az este, hogy vigyázzunk, hogy ne sötétedjünk meg sehol, mert az álmos könyv szerint motorral éjszaka Üzbegisztánba tevével ütközni nem áldomos, vagy nem ajánlott, ildomos, bocsánat, mert fáj. Úgyhogy köszi Lajos, persze ennél azért kicsivel komolyabb tippeket is szokott adni, de ezeken jót nevetek. Gondolkodtunk amúgy, hogy megfordítjuk az útvonalat, hogy egyszer menjünk Bajkás, utána vissza a Mongólia, Pamír, de egyelőre úgy néz ki, hogy okés lesz így is. Csak itt a térségben van ez a nagyon szar idő, de ezért vannak azok a nagy vizek is az utcákon, meg minden, úgyhogy az üzbégeket mondtam az előbb is, a kazakok, még nem is voltam Üzbegisztánban, a kazakok is el vannak ájulva, hogy akkor mi ez az időjárás, vagy ez miért van, vagy mi van. A felfüggesztésnek, ne félj. Köszi kicsi Jaxi, Jax garázs, hogy megcsináltad. Milyen jól néz ki ez a kapucska. Új olaj van elől a telóba. Szerintem sokat számít, úgy érzem legalábbis. Plusz ugye be van tekergetve az előfeszítés meg a csillapítás is az én súlyomra. Na, igyekeztem tényleg mindent top pontra tenni. Mert tudjátok, amit otthon megcsinálsz, azzal elméletileg nem bajlódsz az úton. Még annyi az előnyünk, ugye, hogy motorral vagyunk, hogy könnyebben tudjuk kerülgetni a gödröket, mert ugye egy nyomvonalban vagyunk, nem kettőbe. Hú, bakker, ha ez lesz 550 km-en keresztül, akkor bevettük keresztbe. Na, már úgyis csak itt tötymörgünk. Amúgy figyeljétek meg, itt már más temetők vannak, tehát itt már valószínű, hogy ortodox, görög, katolikus, sose tudom, vallású emberek is vannak. Na, szóval, hogyha már itt tötymörgünk, eszembe jutott egy ilyen, hogy írjátok meg, hogy milyen motorotok van. Tudom, hogy nem mindenki motoros, aki nézi, de milyen motorotok van, és miért szeretnétek. Lássuk, hogy kinek milyen van és mire vágyik. Én, na hát egyértelmű, itt van a Nordenem, nem tudom, hogy mit szeretnék. Őszintén nekem ez így most ebben a pillanatban tökéletes. Mellé esetleg azért még szeretnék egy pár gépet, egy jó Scrambler-t, valamilyen Cruiser, Bobber, valamit. Mivel ugye talárját is forgalmazunk, ezért nem egy Commodore, de egy MX-5-öt simán, és azon kívül még valamilyen ritkaságokat, és majd esetleg, de nem most, szeretnék egy 1003-as GS-t is, de nem akkorát, mint az Attilái, nem az Adventure-t, hanem a simát, mert az nekem bőven elég a testi adottságaimhoz. Na, írjátok meg, hogy mitek van, és mi a vágy, mi az álom, mi az, ami mozgatja a fantáziát, és meg van írva az angyalkának, hogy majd ha jók lesztek, akkor elhozza. Azt, amilyeneket csattannak a kamionok, baszod! Legalább ahol lehet, ott haladjunk. Tegnap képzeljétek el, bementünk abba a kempingnek nevezett hát ilyen étterembe, vagy mit tudom én,
és felraktuk a sisakokat az asztalra, ahogy szoktuk, hát jó, hogy nem rakom a földre. Egyszer csak jött a néni is mondta, hogy hello, a sisakokat le kell venni az asztalról. Amúgy érdekes, mert voltak olyan asztalok is, ahol rendes szék volt, és voltak olyanok is, hogy lehúztad a cipődet, csak akkor ilyen törökülésbe, vagy mit tudom én, kazakülésbe ültek ott az emberek, és ott kajáltak. Ahogy elég jól néztek ki a kaják, nem voltam éhes, de igazából szerintem totál rendben voltak. De az volt még kemény, hogy ugye elmentem a WC-re, és volt WC-s néni, és 50 tenge volt az, nem tudom, 5 bani körülbelül román lejbe, és nem volt semmiféle zörgő. És akkor, mikor az 1000 tengést odaadtam, így kikerekedett a néninek a szeme, ott visszaszámolt egy jó marék aprót, és a lényeg az egészben, hogy ezek nem tudom, hát most már biztosan állatok fele sincsen, nálunk fele sincsen olyan, hogy WC-s nén is, akkor ad egy ilyen 50 centi WC papír, de olyat, hogy ránézel, átlátsz rajta. Mondtam, hogy köszike, nem kell, csak úgy ilyen nosztalgikus volt, hogy régebben emlékszem, gyerekkoromban voltak ilyenek, hogy de amúgy 50 centi mire elég őszintén WC papírból, de tényleg. Jut eszembe a gondolat, hogy a tegnap elértük ugye az 5000 kilométert, és azt hiszem, ha jól tudom, akkor ma péntek van, és hogyha ma péntek van, akkor én 2 hete vagyok úton, kereken, karikán, tehát azért még, ja Istenem, még mennyi van, bele sem erre gondolni, tehát minden nap csak 1 vagy max. 2 nappal előre gondolkodok, mert hanem kész, megzakkansz, hogy ez még semmi, még 4-szer ennyit kell menjünk elméletileg, úgyhogy telik az idő, már nem is emlékszem, tehát már úgy össze vannak folyva, hogy hol voltunk, mit csináltunk, úgyhogy ha hazamegyek, akkor mindenképp meg kell néznem ezt a sorozatot, csak az a baj, hogy akkor utólag biztos kapok benne egy csomó hibát, de na, ettől természetes, ettől olyan, amilyen, és nagyon szépen köszönöm amúgy is, hogy nézitek, mert tényleg megdöbbentően sokan nézitek és kommentáltok, és ez egy nagyon-nagyon jó érzés. Csak higgyétek el, úgy várom már, hogy kimenjünk ebből a Kazahsztánból. Semmi bajom vele, gyönyörű, varázslatos, barátságos és nagyon lapos. Inger szegény, na. Tehát, ha kinyittanák azt a Bejneui határt, amit 2 éve renoválnak, szerintem már rég kész van, csak várják, hogy száradjon a szilikon meg a festék. Akkor ezt a nagy loopot nem kellene csinálni, de na, ez dobta a gép. Akinek nem lenne elég kalandos, vagy ilyen lájtosnak tűnik inkább ez az út, ott ajánlok egy másikat, ott jobbról, hát ott azért oda nem mennék be most ezzel a motorral, sőt szerintem semmivel se. Nem tudom, ez út kell legyen be, szántásnak igen keskeny és hosszú, de hogy miért? Nem tudom, lehet ott járnak szekerekkel, még nem láttam ott járni senkit, de így ahogy nézem, nagyon ilyen agyagos a fő, tehát úgy bele ragadnál, a kerék nem fordulnál. Úgyhogy reménykedjünk, hogy mi nem kell arra menjünk. Lassan jöttünk 192 kilométert, most már valahol egyet úgy megállnék nyújtózni, de semmi nincs itt, az a baj. Lehet, hogy később kerül, 27 km múlva el kell térjünk jobbra. Lehet, hogy akkor. Amúgy egy érdekesség ezzel a hír here applikációval, hogy amikor mondja, hogy jobbra fordulj, akkor a jobb füledbe mondja csak a hangszóróval, hogyha balra, akkor pedig a balba hallod, úgyhogy milyen érdekes, eddig nem is tűnt fel, csak reggel a benzinkútnál nézem, hogy mi van, nem megy a fülhallgató, vagy nem megy a hangszórója, de közben műkszik csak. Ilyen cseles. Azért mekkora király életük lehet ezeknek a lovaknak, nézzétek meg! Tiszta egyenesben nyomják, fű annyi van, mint a franc,
Mi kellhet még? A few minutes later. Hello. Hi. Alpha. Hi, Alpha. Romania. Good. And you guys here from Kazakh? Yeah, yeah. Nice. Where are you going? We're Mongolia. Pamir and after Mongolia. And you? I'm go Rudny. Rudny. Okay. And what bikes you got? Ah, the MT450 is good. It's a good bike. Yep. Oh, you have a lot of bikes. How many days is the trip for you? How many days you are riding? Сегодня выехали. One day. Only one day? Yeah. Oh my god, we are going for 60 days. Really? Komoly. Komolyak a srácok, egy napra. Adok nekik stickert. This is my YouTube channel. Thank you. Hello? Look, О, it's my YouTube channel. ну куда едете, там то, все. Да, мы там есть. Meg volt a kávé, egyet ettünk is egy valamit, és közben lespanoltunk kazak motorosokkal, meg egy orosz fickóval is. Úgyhogy, na, mindenki jó barátságos. Egyet cseteltünk amennyire tudtunk, mondjuk a kazak fiatalok azok tudtak angolul valamennyire, viszont úgy meg voltak pakolva azok a 450-es MT-k, hogy az valami hihetetlen. Kérdeztem hány napra mennek, azt mondták egy. Na mondom, oké, akkor mi a 60-nal hallgassunk itt a csomagjainkkal. Araz 345, Simkent 1242. Oh my god. Holnap is lesz mit menni. Bár nem biztos, hogy elérünk Simkentig, mert na, holnap még hosszabb lesz, de lesz autópálya elméletileg. Na, tényleg elnézést, srácok, hogy ilyen uncsik ezek az epizódok, de higgyétek el, hogy mi se nagyon élvezzük, de muszáj haladni. Üzbegisztánban kicsit másabb lesz, Tadzsikisztánban sokkal, és Kirgizisztánban is. Ott kisebb szakaszokat fogunk menni, annyi, hogy ott lesz azért hegyremászás, és lesznek magas hegyek, tehát ilyen 4400-500 méter, úgyhogy remélem, hogy nem lesz bajom a magaslati betegséggel, mert ha nem, akkor megette a fene, de hát így is át kell menjünk valahogy. Ha már megírtátok, hogy milyen motort szeretnétek, akkor most azt is írjátok meg, hogy melyik az a desztináció, ahol mindenképp az új motorral elmennétek. Lássuk, hogy milyen útvonalak, úti célok születnek. Kíváncsi vagyok nagyon. Hús kacok, hát itt nem csak motorozunk, hanem rodeózunk is egyszer. Olyan az út, jössz egy olyan 100-zal, 120-szal, azért, hogy haladjál is, és akkor egyszer csak így hum, szétráz, de olyan szinten, hogy hú. Na de muszáj haladni, tükrömet is leráztam. Ezt is. Jó, hogy ilyen könnyen állítható ez a Dope Mirrors. Köszi ADV guru. Na, itt valami történt. Az igen. Bakker. Jézusom! Ott vége. Azt elrendezték, basz meg. Oda kell figyelni, hé. Kamions, kicsi kocsis, édesisten. Most frankon itt megyünk? Na tessék!
Offroad. Jössz, Atesz? Milyen jó illata van ennek a valamilyen gyógynövénynek. Ott a benzinkút, a berzírkút. Ó, hogy viszi az elejét. Azt amennyi rendőrautót visznek, hé? Hello? Boom, crash. Accident. Accident. Kaput. Nézzétek meg ezeket az autókat, srácok, ezek Chevrolet, nem tudom mik lehetnek, de tiszta zsírújak, ezeket itt még mindig gyártják. Na végre 24 fok van, hála a fennvalónak. Az út az olyan, mint a rodeo, úgy érzem magam, mint az ős magyarok, mikor jöttek Magyarország fele. Mindenhol hullámzunk, és olyan gödrök. Fú, brutál metál, nem tudom ki, autóval helyre kapsz egy ilyet, vagy bármivel helyre kapsz egy ilyet, akkor vége. Darabokra szakad még a Sacramento is. Oda néz, oda néz, oda néz, oda néz. Vagy oda néz. Jó. Vagy ott. Na, a táj az olyan nagyon sokat nem változott. Most már fű sincs annyi. Oda lett. Hű, bassz. Na jó, kell figyeljek, srácok, majd itt hanem nagy baj lesz, egy ilyenbe beleakadunk. Remélem jól meg vannak kötve azok a valamik, ne ránk fújja a szél, baszke. Mik lehetnek? Szegény Coca-Colák meg Sprite-ok. Szegény sofőr. Élveztem, Attila úgy hívja ezt a helyet, hogy Cowboyföld. Szóval itt van Cowboyföldön. Tényleg olyan amúgy, mint egy ilyen sivatag valahol Amerikába. Tehát ez a kazakh sztyeppe, hölgyeim és uraim, aki nem tudná, aki most kapcsolódott be, azt üdvözlöm a csatornán. Úton vagyunk Mongóliába, de nem csak oda, hanem még egy csomó menő helyre, úgyhogy iratkozzál fel ügyesen, kis csengőzzé, meg minden. Mi pedig nyomjuk a contentet és húzzuk a gázt. Hogy kilőtte a követ a kereke. Nézzétek meg ezeket a vájukat? Na ez a kedvencem, mikor így akarnál visszaállni a sávba, azt nem tudsz. Né, itt van egy Toyota Alphard már megint. Ez ilyen itt Cowboyföldön. Így nyomják a vadnyugaton, vadkeleten. Néha ebbe a szélbe olyan turbulens egy-egy kamion, hogy nem hogy ellök magától, hanem így húz oda rendesen, így ellent kell tartsa. Az előbb szinte rákapott egy az oldalára. Az nem lehet kellemes. És még van egy dolog, ami nem kellemes. Amikor mész mellette és elrobban a gumia. Én ilyet nem tapasztaltam, de Ati Sway barátom. Ati, nézze le! Na ő mesélte, hogy az nem egy fasz a dolog, mikor mész el mellette, és bum, szinte leugrottak a motorról, azt mondta. Nem csodálkozott. El sem tudom képzelni, mi lenne itt, hogyha mondjuk nem egy ekkora rugóúttal rendelkező kalandmotorral jöttünk volna, szétszakadt volna már minden. Az az RT-s fickó, nem tudom, itt jöttél, akivel találkoztunk, de kemény. Olyanokat üt néha, és nem tudsz mit csinálni. Ilyen 50 méteres szakaszokból van ez így összerakva, vagy tudja fene, hogy ez hány méter, nincs.
nincs is 50, de az meg killer, na, bírja a teló. Össze nem üt, azt éreztem, hogy nem ütött össze, de na, teleszkóp próbáló itt a Cowboy Föld. Hogy tetszik nektek? Muszáj menjünk, mese nincs. Andersen meghalt, mese nincs. Attila Harasó! Nagyon kíváncsi lennék, hogy Attilának az SA-ja, a Dynamic SA felfüggesztés, ugye a BMW-nek a védjegye, na az hogy viselkedik? Azt mondta, hogy átrakta a softba, és elméletileg úgy kéne menjen, mint egy hajó, de azért nem tudom mennyire látjátok a hátsó kereket, de az dolgozik rendesen ott minden, aztán fene tudja. Biztos, hogy jobb, mint az enyém, de azért az enyém is teszi a dolgát. VP Apex van benne, nem a Pro, nem az, ami az VP Explorer van az Expedition modellekben, csak az nekem magas lett volna. Meg kell nézzem, ha megérkezünk a menüjébe, a döccenés számlálóba hallám, hogy hányat tudtunk ma így, bum, bum, bum. Jogi, nincs ilyen benne. Na srácok, megálltunk itt egy helyen egy kicsit, át kellett rendezzem a csomagot. Mindjárt mutatom, hogy mi van vele. A sok rázkódástól a drybagem rendesen kinyílt, már csak a tépőzár tartotta. Amúgy itt van egy ilyen kazah útitábla, talán még autópálya is lesz ott arralfele. Ott lesz Aral, mi kb. Ott vagyunk ott azon a részen, az Zosáli vagy hol. Úgy megyünk lefele Aralfele. Itt vannak a gépek, kb. Ilyen semmi közepe, világ vége hangulat. Aztán szél is jó fúj. Na a lényeg, nézzétek meg, képtelen voltam átkötni itt, mert a sok rázkódástól kinyílt rendesen itt a cuccos. Na, ez van. Lássuk azt a táblát szemből is, hogy néz ki. Aztán megyünk tovább, még van egy 100-as. Minimum. Minimum! Na, itt van Ozzy Obliski, vagy mit tudom én. Reméljük, hogy ma ott szállunk meg, ahol mi akarunk, nem ahol a szállásadó akarja. Vagy az égiek, vagy bárki. Hú, egyszer most adott a felfüggesztésnek ez az út, az biztos. Itt most elég jó, nézzétek meg, semmi hupli, de onnan megint kezdődik az ilyen lowriderezés. Táskák is még bírják. Ez a merevítés nélkül már rég leszakadt volna minden. Felfüggesztés még rendben. Azért van rugó út, de sose lehet tudni, hogy mikor üt össze, mert nagyon-nagyon brutál nagyok a gödrök. Na, majd jelentkezünk. Tizennégy perc még a szállás. Fú, kemény volt, na, még mindig kemény. Úgy előznek ezek szembe, meg se lövik. Stay alive, ezt mondja Bob Marley a fülembe. Egyetértek Bobby bátyjával. Na hölgyeim és uraim, ott látható Aral városa, és a mi szállodánk az valahol ott lesz. Hú, megjöttünk Vaze, a semmi közepén. Semmi közepén Keruen in. És itt vagyunk, hála a fentvalónak. Pip, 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 pip. Azt mondja, mondom az adatokat. 622 km, 4,6 literes fogyasztás, 6 óra 32 perc, a 8 óra valamennyi is Google helyett, és 95 km/h átlagsebesség. Na,
Jöhet a stöbbi, a szokásos becsekkolás, kipakolás, kupakolás, minden. Na, majd mutatjuk a szobát, pápa. A few minutes later. Be fogunk menni Aral városába, és keresünk egy mosót. Elméletileg van egy valahol. Kicsit lemossuk ezt a sarat, nem másért, csak hogy legyen új sár rajta. Aztán még sose láttam ilyen kocka jelzőlámpát. Automojka, úgy mondják oroszul az autómosónak. Na gyere, legyél sárga, legyél sárga. Watch the bike. Motormosás előtt egy kis before, ilyen nagyon profin belelóg az árnyékom, de a francot se érdekli. Nézzétek meg! Ha már kaptunk egy mosót, akarunk rá új sarat. Nézd oda, mi van ott bent, s ott lent, s ott mindenhol. És itt fent, ez a durva, nézzétek csak, ott nő. Jó, és akkor majd mindjárt megmutatom, mikor megmostam. Megérdemlik a gépek a törődést, mert nagyon jó szolgálatot tettek eddig, és reméljük, hogy ezután is fognak. Ragnar kapott egy fürdőt, hát itt pont elfelejtettem lemosni, de hónaptól úgyis ugyanilyen lesz, de azért a nagyja a sárnak lejött róla. Szép csilli-villi, át van törölve ügyesen, minden vagány, újra látszanak a lámpák, kamera, minden, a belsőt is meg kellett volna mosni, de mindegy, ez így most tökéletesen megfelel a célnak. Lejött a nagy dzsúva róla, látom, hogy néz ki a motor. Lemostam a táskákat is, most megyünk fel a szobába, mutatom azt is. Miért adják a motorosoknak mindig az első emeletet, vagy a másodikat? Én nem értem. Na mindegy, ez van. Kis kondi. Közben meg a szobában már megy a légkondi. Reméljük. Azt a picsa. Na, uraim, hölgyeim. Hoppá. Na, this is the szálloda. Hát fényévekkel komolyabb, mint a tegnapi, nem olyan nagy hodály, de a célnak megfelel. Hú, jó idő van. Mutatom a fürdőt is. Ez is gyönyörű szép. Minden tuti. Már csak Attila meg kell mondja, hogy mennyi foglaltad? 41 euró reggelivel, hát azért ez adja. Na, átvedlünk, eszünk, majd kajánál találkozunk. Na, megérkezett az étel. Marhahúsos stroganov krumplival, és valamilyen céklás saláta, egy kis fiusztival, hamar megesszük, és a többit már tudjátok, mert fogunk neki vágni. Szerencsére ma jó időbe ideértünk, úgyhogy még pihenni is tudunk, motrot is mostunk, minden oké. Egészségetekre!